Köszönöm szépen, ez egy nagyon izgalmas kérdés, és egyáltalán nem tudok rá válaszolni. Egy csomó nagyon kedves darabom van. Nagyon szeretem a Macbethnek a költőiségét az erőszak mellett. Nagyon szeretem a sok hűhó semmiért izgalmas párkapcsolati problématikát, amiről hallgatókkal lehet beszélni. És persze nagyon szeretem a Hamletet is, mint egy olyan darabot, ami kapcsán gyakorlatilag az élet minden területéről lehet beszélni, minden problémáról, generációs, halállal kapcsolatos, időtapasztalattal kapcsolatos problémákról, úgyhogy egy csomó filozófiai kérdést nagyon jól meg lehet beszélni a Hamlet alapján. Shakespeare drámáit mind nagyon szeretem természetesen. Fiatalkorom óta, már középiskolában megismertem a műveit, legtöbb művét elolvastam, és 980-ban kezdtem tanítani a Szegedi Egyetemen, és ott már nagy kihívás volt, hogy a nagy Shakespeare drámákat tanítsam, így a tragédiák állnak igazán közel hozzám, a 4 nagy tragédia, azon belül is a Lear király, Hamlet és a Macbeth, mindegyikről többször is írtam. Az Otello is természetesen, a komédiák közül az Ahogy tetszik, amit úgy is neveznek, hogy a zöld világ komédiája, ugyanis mindig egy tragikus világban kezdődik a dráma, de a tragédia helyett a szereplők az erdőbe menekülnek ebbe a zöld világba, és a zöld világba megújulnak. Nem tudom, hogy van-e kedvencem, meg nyilván más darabok szólnak hozzánk, ahogy öregszünk, ahogy más élethelyzetekbe kerülünk. Egy jó darabig valamiért a Lear király volt izgalmas számomra, aminek a sugópéldányát, 1834-es sugópéldányát megtaláltam, de azóta még annyi minden volt. Nagyon lenyűgöz a flexibilitás, a szövegnek a különleges alkalmazhatósága. Szóval azt hiszem, hogy nincsen kedvencem. A nagy tragédiákat szeretem, régebben nem szeretem a Macbethet, de például Szikszay Rémusz rendezése, legutóbbi Macbeth rendezése azt mutatta, hogy fantasztikus. Szóval valószínűleg nekem színházba kell mennem ahhoz, hogy mindig találjak egy aktuális kedvencet. Hát nekem a legfontosabb nyilván tanárként az, hogy ezek a pályázatok vannak. Én, mint a Magyar Tanárok Egyesületének is egyik vezetőségi tagja, azon dolgozom, és az elmúlt években sikerrel, hogy a Magyar Shakespeare Bizottság és a Magyar Tanárok Egyesülete között legyen kapcsolat, mert azt gondolom, hogy ha a magyar tanárok közelebb kerülnek mondjuk Shakespearehez, akkor a diákok is ezt fogják tenni. Tehát a Covid alatt például volt olyan online szemináriuma a Magyar Tanárok Egyesületének, amit a Shakespeare Bizottság vezetői, tudósai tartottak, nagyon nagy sikerrel, és nagyon, nagyon szerettük. A Shakespeare Bizottság azt tervezi, vagy hát nem csak az, hogy azt tervezzük, hanem azt tudjuk ígérni, teljesíteni, hogy egyszer ősszel, egyszer tavasszal van egy előadás, meghívott előadóval, ha lehet, akkor élőben, ha nem, akkor online. Nagyon igyekszünk, hogy ez akár 2-2 legyen, de ez nem biztos, hogy sikerül. És még ezen kívül legyen egy verseny is minden évben. Mivel a Shakespeare Bizottság tényleg az csak ilyen elvetemült Shakespeare tudósoknak a hobbija és szabad idejének utolsó morzsái, ennél többet nem tudunk csinálni, de a levelező listán, meg más Shakespeare eseményeken, külföldi konferenciákon azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon összetartunk. Tehát talán ebből az évi 2 eseményből, vagy maximum 4 eseményből nem is gondolná senki, hogy mennyire összetartó ez a társaság. Nagyon fontos a mi életünkben, hogy a Szegedi Egyetemen Matuska Ágnes és Kis Attila meg szokta szervezni a Jágónak
ki merre tart a Magyar Shakespeare Kutatásban című konferenciát nagyjából 2 évente, és ez egy csodálatos találkozó a Shakespeare Bizottság számára is, mert főleg a tudós részének. De a Shakespeare Bizottság színházi emberekből is áll, dramaturgokból, műfordítókból, költőkből, tehát egy kicsit azért tágabb, tehát minden alkalmat igyekszünk megragadni, amikor találunk találkozási pontokat. Ez egy nagyon érdekes történet. 2012-ben Amerikában kutattam, és Stanley Wells írt egy Twitter üzenetet nekem, hogy találkozunk egy Gyulán, és mondtam, hogy sajnos nem találkozunk Gyulán, mert én nem tudok menni, mert éppen Amerikában kutatok, viszont azt kérdezte erre, hogy jó, de akkor tudnék ajánlani valamelyik könyvét, az ő könyvét, amit le lehetne fordítani magyarra. És akkor én azt gondoltam, hogy ne én döntsem el, hanem megkérdezem a Shakespeare-es barátaimat, hogy ők mit gondolnak. És egy olyan izgalmas vita, beszélgetés, ötletelés alakult ki, olyan sokan vettek ebben részt, hogy a végén Stanley Wells könyvét nem fordították le, nem talált hozzá kiadót vagy pénzt, viszont akkora volt a lelkesedés, hogy akkor meg lehetett kérdezni azt, hogy mi lenne, ha újraindítanánk a Shakespeare Bizottságot, és így indult el a Shakespeare Bizottság, mert mindenki azzal reagált, hogy persze induljon újra a Shakespeare Bizottság. Hát felkértek, amikor a mostani, a 4. Shakespeare Bizottság megalakult, akkor valakinek, igazából nem is tudom kinek, az volt az azt gondolom termékeny ötlete, hogy legyen egy közoktatásban dolgozó tanár is a tagjai, illetve a vezetősége között. Azt gondolom, hogy ez azért fontos, mert az olvasás valahogy mégis a közoktatásban kezdődik, és az fontos, hogy a közoktatásban dolgozó tanárok és az ott tanuló diákok is valahogy közel kerülhessenek Shakespearehez ilyen mondjuk szervezeti módon is. Egyszerűen valószínűleg a körülmények beszippantottak. A körülmények alatt azt értem, hogy a Géher tanár úr reneszánszos doktori programjára jártam, és aztán Fabinyi Tibor tanított az egyetemen, és hát az ő reneszánszos előadásai azért, szóval az fogalom volt, és aztán az ő ajánlásával jutottam el Oxfordba egy doktori ösztöndíjjal, soros ösztöndíjjal, és itt, annak dacára, hogy én valamilyen filmes előadásokat akartam kutatni, belebotlottam egy Sugó példányba. És ez adta nekem azt az alap élményt, hogy a szöveg mennyire izgalmasan alakítható, és mennyire izgalmasan alakították is. Akár a 19. században, nyilván máskor is, bármikor, akárhányszor színpadra vitték. Tehát, hogy itt Shakespeare-nek ez a fantasztikus rugalmassága tetszett meg, és ha már ezzel foglalkoztam, akkor természetes volt, hogy ebben a közegben a tanáraim, a barátaim, a kollégáim között egyszer csak belefolyok a Shakespeare Bizottság munkájába. Azon, hogy erre a kérdésre vajon mi lehet a legjobb válasz, én magam idestova több mint 3 évtizede gondolkodom. Amióta elkezdtem foglalkozni Shakespeare drámáival, történetesen éppen Fabinyi Tibor professzor vezetése és hatása alatt, azóta azon gondolkodom, hogy miért támad nekem is, mint oly sok tudósnak és előttem járó Shakespeare kutatónak az a benyomása, hogy szinte mindegy, hogy honnan közelítik a drámákhoz, mindig marad valami bennük, ami kívül esik az értelmezés tartományán. Elhangzott többször is, ma is, hogy Shakespeare kimeríthetetlen, és azt hiszem, hogy ennek az az oka, hogy ezek a drámák, ezek a műalkotások egy olyan rendkívül sajátságos történelmi időszakban születtek, amikor egymással vetélkedő, egymásnak feszülő
és egymástól radikálisan különböző világmodellek ütköztek. Shakespeare kérdéseket artikulál, kérdésekkel izgat és bombáz bennünket, de soha nem számíthatunk arra, hogy ezekre a kérdésekre választ kapunk, és amikor megpróbáljuk megképezni a saját válaszainkat, amikor megpróbálunk egy koherens értelmezéssel előállni, mikor interpretációt készítünk a drámákról, akkor óhatatlanul valamelyik világmodell alapján próbáljuk meg értelmezni ezeket a drámákat, és akkor ott marad bennük az, ami a következő, a másik világmodellhez igazodik, és ez a jelentés bizonytalanság, vagy ahogy több Shakespeare kutató megfogalmazta, ez a különleges jelentés lebegtetés, ez ad meggyőződésem szerint egyfajta kimeríthetetlen potenciált ezeknek a drámáknak. Az volt a szerencsém, hogy a 80-as évek elején éltünk, ami a Kádár korszaknak a vége volt, és ekkor már lehetett a Kádár korszakot Shakespeare drámáin keresztül kritizálni. Tehát kimutatni, hogy mit jelent az, hogy totalitarianizmus, harmadik Richárd kapcsán. Tehát Shakespeare arra is jó, természetesen ennél sokkal több Shakespeare, hogy aktualizáljuk, és ezért a királydrámák erre maximálisan alkalmasak. És végezetül az utolsó 4 darab is nagyon közel áll hozzám, sokat írtam róluk, a Periklész, a Cymbeline, a Téli rege és a Vihar. Ezekben a drámákban a kiengesztelődés, a megbocsátás témái jelennek meg, és ez számomra nagyon fontos, hogy Shakespeare a tragikus világlátás és a komikus világlátás után az úgynevezett románcokban vagy tragikomédiákban a kiengesztelődésről, rekonciliációról, megbocsátásról ír. Egyrészt azért egyetemesen érvényesek Shakespeare darabjai, mert hogy valahogy az emberi kapcsolatok, az emberi lélek olyan rétegeit tudja megmozgatni, ami minden korban izgalmas és releváns. Hogy ezt hogy tudja elérni, azt pontosan nem tudom megmondani, de ezek szerintem a mintapéldái annak a nyitott műnek, ami lehetővé tesz rengeteg értelmezést, és ezért mindig lehet alkalmazni újra és újra az új korok új kihívásaira, új kérdéseire.